Scheherazade. Az előző rész tartalmából. Elég rossz bőrben vagy. Biztos, hogy fontos neked ez a nő. Pontosan úgy viselkedsz. Örülök, hogy vállalta. Nincs idő másik donort keresni. Ilyen rossz a kisfiú állapota? Nem volt bátorságom elmondani Scheherazade asszonynak. Azt hittem, ez a nő más. És? Tévedtem. Fizettem, hogy lefeküdjön vele. Bármit is tettél, biztos vagyok abban, hogy helyesen tetted. Ne szomorkodj, anyu. Azt mondtam, megígérem, hogy meggyógyulok. Mit akar még tőlem? Odaadom a pénzt. Nincs szükségem a pénzére. Későn döntött el, hogy segíteni akar az unokáján. Scheherazade. Most folytatjuk. Scheherazade. Magyar hangok: Huszárik Kata, Zöld Csaba, Tokai Csaba, Bordán Irén, Csuha Lajos, Bálizs Annett, Halász Aranka, Szabados Zsuzsa, Mesterházi Gyula, Nádasi Veronika, Peller Anna, Láng Balázs, Kofler Gizi, Gaj Ágota, Győriványi Laura, Boldog Gábor. Szerintem egy kicsit eltúloztad a dolgot. Megcsinálja a tervet 15 nap alatt is. Nekem mindegy. Te tudod, te vagy a főnök. Jól kifogtam ezeket a dubáiakat. Tele van velük a hócipőm. Naponta 1 órát alkudozunk telefonon a határidőkről. Azt hiszed, nem tudom. Ők ilyenek. Jobb, ha Scheherazade összekapja magát. Figyeltem. Tegnap 6 órakor szinte futva ment el az irodából. Miért pikkelsz rá ennyire? Nem megyünk ebédelni? Gyere, meghívlak. Éhes vagyok. Ne rágódj ezen, kérlek. Miért ne tenném? Egész nap dolgozom, szerintem mégsem vagyok elég jó. Este talán nem ér rá, mintha buliznék minden este. Nagyon rövid a határidő, érthető, ha ő is feszültebb. Német iskolában tanult, azt mondják, azért ilyen szigorú. De Kerem úr nem ilyen, ő tényleg rendes ember. Kánhoz mész? Nem is eszel? Nem tudnék enni. Nagyon felbosszantott. Legszívesebben összecsapnám az egészet, és az asztalra dobnám. Ugyan, ez nem a te stílusod. Soha nem tudnál így leadni egy munkát. Ne nézd magad miatta, majd én segítek neked, rendben? Köszönöm. Nagyszerű barát vagy. Kezdettől fogva olyan sokat segített. A végén még majd megtanulom, hogyan kell kezelni a számítógépet. Ha tudom, hogy ez ilyen egyszerű, biztosan hamarabb elkészülünk. Köszönöm, Jálcsin bátyám, nagyon kedves. Menjünk. Menjünk. Elhozhattad volna édesanyádat, jól érezné itt magát. Biztos unatkozik Kajszeriben. Tényleg, milyen jó lett volna, nekem is hiányzik. Ha hiányzik, miért nem látogatod meg? Ne viccelj, ebben az állapotban. Az asztalra tegyen, Füszunasszony. Nem, adja oda neki. Feltette a teavizet? Igen. Hú, nagyon megéheztem. Útközben vettem egy szendvicset, de szörnyen sokba került. Drága az élet. Ó. Allah adjon erőt a szegényeknek. Ámen. Ámen. Na de hol van a sonka? Ó, elfogyott, édesem. Hogy? Épp ma reggel fogyott el. Mama
Szóljunk a papának, hogy hozasson egy kis sonkát. Jól van. Hogy lehet az, hogy egy kajszeri lány házában nincsen sonka? És te miért nem hoztál? Mert egész úton sonka szagom lett volna. A lányok? Suliban vannak. Minek minden nap bemenni? Elég hetente néhány nap. Ahogy te csináltad? Anya küldött ajándékot a kis Bruhannak. Amint megtudta, hogy fiú lesz, imádkoztak, birkát vágtak, meg mit tudom én. Nem kell eltúlozni, még csak pár hónapos. Mondd, tényleg Burhan lesz a gyerek neve? Valószínűleg. Mindent megteszel, hogy csípjen az öreg, mi? Ne beszélj ostobaságokat. Jó napot! Kán Eviljaulu állapotáról szeretnék érdeklődni. Melyik osztály? Sajnos nem tudom. Csak azt, hogy leukémiával kezelik. Onkológia. Egy pillanat, kapcsolom. Egy kis türelmet kérek, foglalt a vonal. Igen, várok. Istenem, de aranyos. Tündéri, látod? Anya egy komplett ruhadárat kötött neki. Nádid még kötőtűt sem venne a kezébe. Ó, ez még csak az első adag. Mióta tudja, hogy fiú lesz, éjjel-nappal kötöget. Örül, hogy végre fiú születik a családba. Ez mi? Azt Nadidnak küldte. Drága lélek. Nem tudja megállni, hogy ne küldjön ajándékot. Na de... tiszta sejem. Elment az esze. Miért költött rá ennyit? Mutasd csak. Vidd innen a zsíros kezedet. Ha annyira tetszik, tartsd meg. Dehogy. Anya biztos megkérdezi tőle, tetszett-e az ajándék. Megyek, rögtön oda is adom neki. Olyan szomorú mostanában. Hát, ha ez felvirítja. Kaphatok egy teát? A hölgy a rokona? Én? Igen, a nagyanyja vagyok. Nemrég fejeződött be a műtét, jól sikerült. Jaj, hála Isten! Hála Isten! Valami baj van? Nagyon örülök! És mennyi ideig tart ez a kezelés? Még nem tudjuk pontosan, körülbelül 3 hét. Doktor úr, mondja, nagy fájdalmai vannak? Megviseli őt a kezelés. Most még nagyon gyenge, sok gyógyszert kap. Jaj, Istenem! Minden nap infúziót Minden nap? Szörnyű ezt hallani. Mama. Szegényke. Minden rendben? Kivel beszéltél, hogy így sírsz? Senkivel. Na, kirikatott meg ennyire. Csak nem a papa. Semmi baj, Füsun. De van. Nincs baj, ha mondom. Füsun, mielőtt csak úgy berontasz egy szobába, talán illene kopogni. Itt vannak már az azeri partnerek? Nem, még nincsenek. Onur, meg kellene őket hívnunk ide vacsorára. Rendben. Szólj Nurayat asszonynak, szervezzen városnézést. Isztambul, Boszporusz, Topkapi Szeráj. És egyik este vacsora. Te mikor mész Dubájba? Ha kész a kivitelezési terv. Egyhamar biztos nem. Ó. Te még mindig itt tartasz? Figyelj. Tudod, hogy nem szólok bele a dolgaidba. De túl sokat kötözködsz Sehrezádtól. Nem értem, mi a baj. A lényeg, hogy jól dolgozzon. Bolhából csinálsz elefántot. És észre sem veszed. És te miért véded őt annyira?
Lehet, hogy kedvelem. A helyzetet. Ne is mondd. Rettegek, hogy véletlenül elszólom magam. Erre nagyon vigyázz. Ott nem számít a magánélet. Mindenképpen te jársz rosszul, ha kiderül. Onur 7 nappal előre hozta a leadási határidőt. Ezt hogy gondolja? Nem tudom. Figyelj ide. Most nincs sok munkám. Ha akarod, segítek neked. Amiben csak kell. Felteszünk valami zenét, bedöntünk néhány jó erős kávét. 3 éjszaka alatt befejezzük. Jó. Te is kérsz még egy italt? Megint iszol? Van valami akadálya? Nem, dehogy. Így áll csak, fiam. Ha jól esik. Olyan vagy, mint az apád. Neked is nagyon hamar a fejedbe száll az ital. Csak ezért. 3 vodkától még soha nem rúgtam be. Ez igaz, Peride asszony. Csak Buraknak árt meg ennyi. Emlékszel, milyen rosszul volt? Ennél szebb emlék nem jutott eszedbe? Miért? Nem így volt? Nem emlékszem, mikor volt? Nem mondd, hogy nem tudod. A céges vacsorán Nisantasiban, az amerikaiakkal. Még egyetemre jártunk. Ja, igen. Arra számítottunk, hogy gyakorolhatjuk az angolt. Végül oda sem hívtak minket az asztalukhoz. És az öcséd meghúzta a vodkát, amit apád Oroszországból hozott? Azt hitte narancslé. Honnan tudta volna? Kicsi volt még. Mostanra megtanulta. New Yorkban. Mit akarsz ezzel mondani, Kerem? Semmit. A kicsi fiat szeret inni. Ennyi. Hagyjuk ezt a témát. Hol is tartottunk? Az utolsó pontról beszéltünk. Hát erről van szó. Mindig ugyanaz a nóta. Minden megbeszélésen. Ki van mellette, ki van ellene? Elfogadva? Kész. Te tartod a prezentációt az azerieknek? Én? Nem. Bennu csinálja. Tényleg? Kedves lány. Melyik az a Bennu? Aki az építészdíjat nyerte? Az Scheherazade. Vele még nem találkoztak. És miért nem mutattátok be eddig? Ráér. Átnéztem az anyagot. 18 nap múlva adom le a teljes kivitelezési tervet. Scheherazade kisasszony, én nem azt kérdeztem, mikor óhajtja bemutatni a tervet. Azt mondtam, 15 nap múlva legyen kész. Valóban, de nagyságrendileg ez a határidő is elfogadható. Nem magát kértem volna fel a munkára, ha nem tudnám, hogy elbír vele, igaz? Igen, de... Én bízom benne, hogy időre elkészül. Nyilván ön nem hisz saját magában.